Te megmondanád, hogy mi az ott? Ez siazó. Mi? Siazó. Mi? Siazó. Mi? Na jó, elmagyarázom. Szóval, hogy is magyarázhatnám el a legérthetőbben? Vegyünk egy életszerű példát. Először is kell valaki, aki nagyon szeretne pipázni. Rohadtul akarok pipázni! Mondom, nagyon szeretnék. Nagyon szeretnék pipázni. Hallottam ám. Hups. Szóval, kell valaki. De hogy miért megint egy ilyen félőrültet kellett kifognunk, azt nem tudom. Hol van a castingos? De ha jobban meggondoljuk, akár lehettek többen is. Pipázunk, létszés, pipázunk, barackosat többünk az a kedvenc. Az első szíves, létszés, úgy látom, az előbbivel mégis sok jobban jártunk. Legyen inkább egyes szám. Na, így már jobb. Ez mind szép és jó. De mikor pipázhatok már? Ha így folytatod, semmikor. Befogtam. Aztán kell egy pipa. Mi ez? Mi ez? Ne szóld le! Ez a pipa annyi csatát megjárt, hogyha férfi lenne, akkor több csaja lett volna, mint neked fogad. Na szóval, kéne valami füstölnivaló is, ha már itt van a pipa, ugye? Bölcs gondolat. Itt jön a képbe a siazó, ami nem hasonlít a szokványos dohányokra, mivel voltaképpen nem is az, hanem egy speciális ásványi kő. Ásványi kő. Ásványi kő. Ásványi kő. Lecsúszna a szén, bár megoldható. Hogy mondod? Semmi. Hol is tartottunk? Ott, hogy ez egy speciális ásványi kő, vagyis inkább apró méretű kavicsok. Ó, hát, ez sok mindent megmagyaráz. De honnan lesz íze? És legfőképpen, honnan lesz füstje? Ezek a speciális kövek magukba szívják az ízesítőt, amivel kezelik őket. Úgy működnek, mint egy szivacs, ami felszívja a normális dohányoknál is használt ízesítő melaszt. Voltaképpen egyfajta hordozók. És a füst? Na, ez egy érdekes kérdés. De hadd kérdezzek vissza. Mit kapsz, ha a szaunázást összekapcsolod a vízipipázással? Semmi jót. Épp ellenkezőleg. A siazó is a szaunákban használatos kövekhez hasonló. Hő hatására a benne tárolt nedvességet és ízeket gőz formájában adja vissza. 100% nikotinmentes, és újra is ízesíthető. Nagyszerű. Vége a külön órának? Pipázhatok már? Lássuk csak. Na jó, jó kedvemben vagyok. Itt egy doboz.
azzal kezdted, hogy ez rohadt jó. Scotty doesn't know that Fiona and me do it in my van every Sunday. She tells him she's in church, but she doesn't go. Still she's on her knees, and Scotty doesn't know. Oh, Scotty doesn't know. Ciao, na mi a helyzet? Hogy szuperál a síazó? Kipróbáltad már az újraízesítést? Persze, épp most csinálom, gyere csak be. Leveszem a cipőm, jó? Oké, tedd csak le oda valahol. Szóval, milyen ízesítőt használsz? Tudod, hogy nem szabad spórolni az ott Vegeta? Doesn't know.